Üdvözlök minden kedves nézőt, aki ma ellátogatott YouTube csatornánkra. A Boszporusz Kutatócsoport Podcast sorozatának következő adásával jelentkezünk, ahol vendégem dr. Csicsman László, a Budapesti Corvinus Egyetem tanára és a Magyar Külügyi Intézet vezető kutatója lesz. Üdvözlöm! Jó napot kívánok, üdvözlök én is mindenkit, és köszönöm a meghívást. Köszönjük, hogy elfogadta a meghívást. Első körben szeretnék rákérdezni arra, hogy a Közel-Keleten látható mostani instabilizációs folyamat, ami újra elindulni látszik az elmúlt időszakban, milyen implikációval járhat a nemzetközi közösség egészére? Ez egy új trendet alakíthat ki, vagy az elmúlt fél évtized trendjeibe illeszkedik inkább bele? Hát én azt gondolom, hogy is, tehát egyrészt ugye azt látjuk, hogy a közel-keleti régiónak egy sajátossága volt az, hogy több konfliktus van, és ezek több évtizeden keresztül meghatározzák a nemzetközi közösséget. Gondoljunk bele magára az arab-izraeli konfliktusra, attól függ, hogy ezt honnan számítjuk, mondjuk Izrael állam megalapításától, vagy még korábbra datáljuk, több évtizede tart. Ugyanígy az Irakkal kapcsolatos háborúk, ugye volt az irak-iráni háború, majd Irak ugye Kuvaitot lerohanta, ezt követően a Saddam Hussein elleni beavatkozás 2003-ba, ezek hosszú-hosszú évtizedeken keresztül velünk voltak, és tulajdonképpen az iráni nukleáris kérdés is 2002 óta velünk van. Irán meg mint probléma, ugye főleg itt az Egyesült Államok szempontjából, az végül is 79 óta az iráni iszlám forradalom óta velünk van. Tehát ebből a szempontból az, hogy konfliktusok vannak, ez nem új keletű, az új dolog ebben, hogy van egy átalakuló világrend, amelyben ezek a konfliktusok már nem maradnak helyben, hanem rögtön globálissá válnak, és azt gondolom, hogy itt ez is volt a cél. Ugye 2023. október 7-én a Hamasnak pontosan az volt a célja, hogy a palesztin kérdést az globálisan a napirendre emelje, vagy visszaemelje, hiszen ha megnézzük, akkor így a 80-as évek után, főleg ahogy az oszlói folyamat elindult, a palesztin kérdés az fokozatosan lekerült a nemzetközi politikának a napirendjéről, és alapvetően ugye küszöbön állt egy izraeli-szaudi normalizáció, ami még inkább háttérbe szoríthatta volna a palesztin kérdést, de ugyanez volt a célja Iránnak is igazából, hogy ezt az alapvetően látszólag három ország közötti konfliktust először regionálissá szélesítse, majd globálissá bővítse, és azt lehet mondani, hogy ez meglehetősen sikeres volt sajnos Irán szemszögéből, hiszen egy globális energiaválság közepébe érkeztünk, és azt is mondanám, hogy ma már nem lehet pusztán csak közel-keletről beszélni, pontosabban felvetném, hogy hol húzódnak a közel-keleti régiónak a határai, ahogy régen definiáltuk mondjuk a hidegháború alatt, ezek szerintem ma már nem érvényesek, tehát megnézzük ezt az iráni problémát, ez például a Kaukázus, Dél-Kaukázus térségére is közvetlen hatással van, ugye Azerbajdzsán, Örményország, illetve hát a dél-ázsiai térség, tehát Afganisztán, Pakisztán, India térségére is komoly hatással van. Úgyhogy azt lehet mondani, hogy ezek beleilleszkednek a folyamatokba, de annyiban új, hogy egy átalakuló világrend keretei között vagyunk. És hát azt is hozzá lehet tenni, hogy szerintem ezek a konfliktusok és a régiónak a konfliktusossága is velünk fog maradni az elkövetkezendő évtizedekben, hiszen láthatóan van egy regionális rivalizálás néhány állam között. Ez elsősorban ugye Szaúd-Arábia, Törökország, Irán, Izrael, esetleg még az Egyesült Arab Emírségeket emelném ebbe a körbe, és ezen államok ugye eltérően látják azt, hogy milyen regionális rendet kellene megvalósítani, ez pedig rendre háborús konfliktusokat fog generálni, amelybe próbálják a nagyhatalmakat, globális hatalmakat valamilyen formában bevonni, és ez is a térségnek egy sajátossága volt, hogy az egyes regionális hatalmak előszeretettel használják fel a globális hatalmakat. Hát végül is ez történt a mostani iráni háborúval kapcsolatban. Nyilván az Egyesült Államok valószínűsíthetem maga is nyilván döntött volna úgy, hogy megindítja az iráni háborút, de azért Izraelnek a támogatása, nyomásgyakorlása nagyon nagy szerepet játszott véleményem szerint, hogy február 28-án ismételten megindultak Iránnal szemben a támadások. Ugye egyes kutatók a legpenetráltabb régiónak is nevezik a Közel-Keletet, ez akkor
ezek alapján nem véletlenül van így. Törökországot említette, lehető nevető harmadik ebben a mostani konfliktusban, ami Izrael és Irán között bontakozott ki, és ugye ebbe csatlakozott bele az USA? Hát mindenképpen úgy tűnik, hogy Törökország egy nyertessének tűnik ennek a folyamatnak, tehát az eleve, hogy az elmúlt 2 esztendőben Irán és a bizonyos ellenállás tengelye meggyengül, ebből Törökország nagyon jól jött ki. Ez ugye látható Szíriában a befolyás, ahol ugye 24 decemberében az Assad rezsim megdőlt, és ez egyértelműen Törökország szerepét felértékelte. Ugyanakkor látható Irakban, ahol Törökország kifejezetten az öbölmenti államokkal való együttműködéssel próbált építkezni sikeresen, és tehát Törökországnak igazából hát egyfajta stratégiai homályosság a külpolitikája Irán kapcsán. Tehát véleményem szerint nem érdeke az sem, hogy Irán erős legyen, az végképp nem, hogy nukleáris fegyverre tegyen szert, de ugye az sem érdeke, hogy a rezsim összedőljön, és esetleg mondjuk egy Amerika vagy Izrael barát rezsim kerüljön hatalomra. Tehát ez a mostani helyzet, ami úgy Irán kapcsán van, az akár előnyös is lehet Törökország számára, akkor, hogyha nem destabilizálja mondjuk a szomszédos régiókat. Ugye azért ne felejtsük el, hogy itt egyrészt Irak lehet probléma, ahol ugye Törökországnak elég komoly gazdasági folyósóval kapcsolatos tervei vannak, ez az iraki Development Road Project, ami az öböl térségét Törökországon keresztül Európával kötni össze. Itt már elindultak a beruházások, tehát ha Irakban destabilizációra kerül sor az iráni háború miatt, annak Törökországnak nem jó, és ugyancsak ott van Azerbajdzsán, mint fontos török szövetséges, amely ráadásul ugye Izraellel is jó kapcsolatokat ápol, és hát Iránnal ugye azért mondjuk úgy feszült a helyzete, tehát hogyha itt elindul egy eszkaláció, véleményem szerint ez sem érdekel Törökországnak, de kétségtelen tény, hogy Törökország egyfajta security provider is a régióban. Tehát itt, amikor azt mondjuk, hogy a közel-kelet ez a legpenetráltabb térség a külső hatalmak által, akkor azért van egy új jelenség, szerintem az elmúlt 1-2 évtizedben, hogy a helyi regionális szereplők is beleszólnak most már a regionális rendnek az alakításába. Ez eddig kívülről történt nagyrészt. Hidegháború alatt ugye az amerikai-szovjet rivalizálás alakította ezt a regionális rendet. A 90-es években egyértelműen az Egyesült Államok dominálta, mint külső szereplő, mára pedig hát a közel-kelet is részévé vált a globális rivalizálásnak, amelyben ugye szintén az amerikai-kínai rivalizálás mellett azért a helyi szereplők is beleszólnak, hogy hogyan alakuljon a regionális rend, és Törökországnak van nyilvánvalóan egy markáns elképzelése ezzel kapcsolatban, amelyet a közel-keleten megpróbál véleményem szerint érvényesíteni, és kitölti azokat a vákuumhelyzeteket, amelyeket mondjuk Irán jelen pillanatban hátrahagyott. Például Törökország támogatja a Hezbollah szervezetet pénzzel, fegyverrel, ugye nem meglepő ez sem. Ugye a gázai kérdésben elég markánsan hallatja a hangját, de ez nem csak a közel-keleti embereknek, hanem mondjuk a tágabb iszlám világban is próbál ezzel szimpátiát kelteni. És ha jól sejtem, az sem hátrány ugye Törökország szempontjából, hogy egyfajta stratégiai védelmet élvez a NATO tagsággal. Tehát van egyfajta többlet, ami ő mellette szól, mint regionális szereplő. Igen, ami ugye bizonyos szempontból mondjuk hátrány is lehet akár, tehát egyrészt itt ugye azért több olyan elemzés szólt arról, hogy a következő nagy fegyveres konfliktus az Törökország és Izrael között robbanhat ki. Az egyik izraeli bizottság tavaly márciusban közzétett jelentése nyíltan beszél ennek a lehetőségéről. Hát én azt gondolom, hogy eddig nem fog elmenni a török-izraeli kapcsolat, de az jól látható, hogy elég komoly feszültségek vannak mondjuk Szíriában. Elsősorban itt rajzolódik ki, én azt gondolom, illetve hát a gázai övezetben, hiszen ugye Törökország igencsak szeretett volna részt vállalni a gázai rendezésben, ami akár azt is jelenthette volna, hogy török katonák érkeznének a gázai övezetbe, és hát ez ugye Izrael közvetlen közelségébe hozna török katonákat, és ugye Szíriában is jelen vannak, tehát így Izrael szempontjából van egy ilyen
körbekerítettségérzés, de ugyanakkor azt ne felejtsük el, hogy a török-izraeli kapcsolatokban a gázai háború előtti időszak az egy pozitív időszak volt. Tehát az az Erdogán elnök, aki ugye alapvetően Izrael ellenes politikát folytatott, ugye 2020 magasságában hirtelen nyitott Izrael felé, és ebben azt gondolom, itt a kelet-mediterrán térségnek a gázkészletei jelentős szerepet játszanak. Tehát azt akarom mondani, hogy itt gazdasági potenciál is van az együttműködésben. Ugye 19-ben elindult egy ilyen energia hubnak a létrehozása, Izrael, ugye Görögország, Ciprus, Egyiptom, és ebből Törökországot kihagyták. És ez vezetett arra véleményem szerint, hogy Törökország ugye először konfrontatívan megpróbálta elmagyarázni ezeknek az országoknak, hogy itt területi viták vannak, ugye akkor Líbiával írtak alá, líbiai kormánnyal egy egyezményt, de aztán hirtelen Törökország rájött arra, jó, hogyha együttműködve történik ez meg, és Törökország ugye arra próbál játszani, hogy elkerülhetetlen, mint gazdasági folyósó, tehát, hogy minden jellegű kereskedelmi kapcsolatnak az Törökországon keresztül kell haladnia. Na most ezért óriási rivalizálás folyik jelenleg a térségben, ugye többféle terv van, ugye van kínai, indiai elképzelés, és hát bizony, például az utóbbiból, az indiai elképzelésből az India közel-kelet Európa gazdasági folyósónak a terve, az IMEC, ebből Törökországot teljes egészében kihagynák, tehát itt egy elég komoly geopolitikai rivalizálás van a háttérben, ezek a gazdasági folyósók nem semlegesek, ilyen értelemben bizony befolyásolhatják az egyes államoknak a pozícióit, és Törökország szeretné, hogyha mindegyik Törökországon keresztül menne. Említette azt, hogy a regionális szereplőknek a szerepe az felértékelődött az utóbbi évtizedben, viszont szeretnék arra kitérni röviden, hogy a mai folyamatokban az látszik, hogy a nemzetközi intézményeknek a szerepe egyre inkább háttérbe szorul. Ez mennyire mondható el itt? Tehát például egy ENSZ biztonsági tanács és az ő állásfoglalásai bizonyos kérdésekben, amik ezen konfliktusokat érintik, azok mennyire tekinthetőek iránymutatónak, és mennyiben befolyásolhatják valójában a térség életének alakulását? Hát nyilván itt alapvetően azt kell látni, hogy az Egyesült Államok kifejezetten megpróbálta háttérbe szorítani az ENSZ tevékenységét, de ugyanakkor azért nem becsülném le a szerepét, például a humanitárius helyzet kezelésében, a gázövezetben, bár jól lehet, hogy erre is vannak izraeli és amerikai törekvések, hogy valahogy ezt az egész segélyezési mechanizmust újraépíteni, de végső soron nem sikerült egy meghatározó alternatíváját nyújtani az ENSZ által működtetett mechanizmusnak. Az kétségtelen tény, hogy ENSZ biztonsági tanácsi határozatokat mondjuk akár az iráni kérdésben nem igazán sikerült keresztülvinni, csak utalnék rá, ugye, hogy a Hormuzi szoros megnyitása kapcsán volt egy javaslat, ezt ugye Oroszország és Kína megvétózta, arra hivatkozva, hogy ezek egyoldalúak abból a szempontból, hogy nem említik meg azt, hogy a probléma az honnan ered, ez pedig ugye szerintük az amerikai-izraeli támadásból ered, és ezért kell igazából most a Hormuzi szoros kérdésével foglalkozni. Tehát az a helyzet, hogy van egy átalakuló világrend, a jelenlegi szabályokat egyes államok, köztük az Egyesült Államok elsősorban megpróbálják lebontani, és ez bizony nem kedvez az ENSZ tevékenységének, ráadásul elég súlyos finanszírozási problémákkal néz szembe. Ugye tradicionálisan az ENSZ mondjuk az izraeli-palesztin kérdésben egy meghatározó szereplő volt a hidegháborús években, és ugye ma is azok az ENSZ biztonsági tanácsi határozatok, mint a 242-es vagy a 338-as, de amelyek ugye a 67-es vagy a 73-as Jom Kipuri háború után születtek, meghatározóak. Ami pozitív mondjuk, hogy a Trump-féle béketerv, gázai béketervet, az sikerült az ENSZ biztonsági tanácsával is elfogadtatni, tehát nem következett be egy orosz vagy kínai vétó. Ezt pozitívnak tartom, tehát ebben az értelemben az ENSZ biztonsági tanácsának igenis van szerepe, ugyanakkor az is látszik, hogy ami például a Hormuzi szoros környékén történik, az mindegyik oldal részéről a nemzetközi jognak a súlyos megsértése,
az is megsértése, hogy az Egyesült Államok blokkádot tart fenn az iráni kikötőkkel szemben, de az is, hogy Irán mondjuk az egész hormuzi szoros felett kvázi szuverenitást követel. Ugye itt a forradalmi gárda újabb és újabb térképeket mutatott be. És hát tegyük hozzá, hogy az sem kedvez az ENSZ tevékenységének, hogy az Egyesült Államok ugye a béketanács keretében nem csak Gáza kérdésére, hanem egyéb globális konfliktusokra fókuszálva egy párhuzamos mechanizmus próbált meg kiépíteni az elmúlt hónapokban, ami viszont nem tűnik annyira sikeresnek. Egy ilyen konfliktusokkal terhelt térségben mennyire lehet valóban reális tér, mozgástere akár a nemzetközi közösségnek, akár a regionális államoknak arra, hogy egy valódi béke folyamat induljon el. Tehát nem csak egy tűzszünet, ami mondjuk stratégiai érdekeket szolgál bizonyos ideig, óráig, hanem tényleges, valódi békefolyamatok. Hát ugye több próbálkozás volt ennek kapcsán, hogyha visszaemlékszünk rá éppen a 90-es évek elején, amikor a hidegháború véget ért, akkor volt egy kedvező nemzetközi környezet, és egy multilaterális keretben akkor indult el az úgynevezett madridi folyamat, ami először ugye az arab-izraeli kérdés kapcsán merült fel, de egyes tagállamok, amelyek ott részt vettek, például a Franciaország, egyértelműen azt mondták, hogy ezt össze kéne kötni az akkori iraki problémával, és valamilyen átfogó rendezést hozni. Most az világosan látszik most is, hogy nagyon szükség lenne valamilyen multilaterális jellegű keretrendszerre. Tehát egyrészt ugye nincs olyan regionális szervezet, amelynek minden állama tagja lenne, tehát ilyen ugye nincsen. Az Arab Liga is csak az arab államokat fogja össze, és hát itt van 3 nem arab állam, amely meghatározó szereplője a térségnek, pont amelyek ugye a konfliktusban 2 is érintett, ugye Izrael és Irán. Tehát ilyen regionális szervezet nincsen, és hát az a probléma, hogy jelenleg nem diplomáciai tárgyalások folynak Irán és az Egyesült Államok között, hanem ilyen követeléslistákat cserélgetnek, amit én tárgyalásnak sem neveznék, és ráadásul jó lenne, ha a konfliktusban érintett államok mondjuk leülnének ebben, de ahogy egyébként 2015-ben, amikor Obama sikerre vitte az Európai Unióval együtt az iráni nukleáris megállapodást, az egy széles körű multilaterális egyeztetés éveken keresztül tartott. Ezt mondta föl 2018-ban És Trump? ezt mondta fel Trump 2018-ban, és azt ugye az ENSZ biztonsági tanácsa is jóvá hagyta, tehát elfogadta, mint határozat, ugye egy 10 éves időtartamra, amelynek ugye 25 őszén járt le a határideje, és ekkor ugye az Európai Unió 3 tagállamának a kezdeményezésére végül is helyreállították az ENSZ szankciókat Iránnal szemben. Na most ez nagyon hiányzik jelen pillanatban, és ez világosan látszik, hogy valahol összefüggenek az egyes konfliktusok, tehát lehet-e úgy az iráni kérdést rendezni, hogy nem beszélünk Libanonról, Gázáról, tehát tulajdonképpen azért itt az egyes konfliktusok között jelentős összefüggés van. Nem véletlenül hangoztatja az iráni vezetés, hogy ha lezárjuk a háborút, akkor ennek a libanoni frontra is ki kell térnie. Nyilván ennek az is célja, hogy alapvetően megkímélje a Hezbollahot a további izraeli támadásokkal szemben, de én is azt gondolom, hogy valamilyen átfogó mechanizmusra lenne szükség, amely én szerintem nem körvonalazódik, tehát, és az, hogy Izrael is részese legyen ennek a mechanizmusnak, mert Izrael nélkül igazából, vagy Irán nélkül ez nem megoldható. Na most ez nem fog bekövetkezni egyhamar. Vállalhatja a 2023. október 7-e óta bekövetkező izraeli ellen lépések fényében bármely arab állam arcvesztés nélkül azt, hogy ő megegyezzen Izraellel konfliktus kérdésében? Hát ami világosan látszik, hogy az Egyesült Arab Emírségeknek kvázi mélyül a kapcsolata Izraellel. Ugye 2020. szeptemberében a 4 közül az egyik állam az emírségek voltak, ugye aláírták ezt a bizonyos Ábrahám megállapodásokat, amit ott egyébként békeszerződésként utal rá a dokumentum. Annak ellenére, hogy igazából a 2 állam között nem volt háború, az emírségek ugye nem vett részt úgymond az arab-izraeli háborúkba, tehát nem volt mit lezárni.
És a gázai háború ellenére a kereskedelmi forgalom jelentősen növekedett, például 23 és 24 között még 20%-kal növekedett, és ha most megnézzük, akkor úgy tűnik, hogy van egy nagyon szoros együttműködés az emírségek és Izrael között geopolitikai kérdésekben. Nem véletlenül az iráni rakéták és drónok nagy részét az emírségek kapták. Ebbe illeszkedik Szomáli földnek az elismerése 2025. decemberében. Ebbe illeszkedik az a folyamat, hogy Izrael és az emírségek támogatják a dél-jemeni szeparatistákat Jemenben, és bizonyos szempontból az iráni kérdésben is hasonló a megítélésük. A 6 öbölmenti arab államot összefogó öbölmenti együttműködési tanácsának a múlt heti Dzsiddában tartott ülésén az emírségek rendkívül kritikus volt ezzel a szervezettel, tehát a GCC-vel szemben, mondván, hogy nem járul hozzá ennek a térségnek a védelméhez, és ugye ekkor jelezte azt az emírségek, hogy kilép az OPEC és OPEC plusz mechanizmusból, és Izrael jelentős segítséget nyújt most a háború során. Lehet olvasni, hogy izraeli katonák segítik, gyakorlatilag tanítják az emírségeknek a katonáit, hogy hogyan kell ezeket a drónokat, rakétákat kivédeni. Az emírségekben 93%-os ennek a sikere. Tehát azt gondolom, hogy ezen a téren bővülő együttműködéssel számolnék, ez megtöri egyébként az egységét ennek a 6 országnak. Sokan arra számítottak, hogy az iráni háború inkább egy egységet hoz, na ez nem így van. Maximum felszínen van egy egység, ugye? De na most a nagy kérdés nyilván, hogyha az Ábrahám egyezményeknek a bővítéséről beszélünk, akkor itt 2 ország került előtérbe az elmúlt 1-2 évben. Az egyik ugye Szíria, ahol az Assad rezsim megbukott, és tudjuk, hogy Ahmed Sarával találkozott ugye 2 ízben is Donald Trump, egyszer ugye tavaly Riadban, majd ezt követően Sara a Fehérházba látogatott, és mindkét alkalommal Trump azt mondta, hogy feloldjuk a szankciókat, de jó lenne megállapodni Izraellel. Na most itt ugye a probléma az a területi viták, és nem is csak az eredeti Golán-fennsík a 67-ben elfoglalt, majd annektált Golán-fennsík a probléma, hanem az, hogy a Netanyahu kormányzat lényegében 24. decembere óta az ország szuverenitását megsértve több területet foglalt el, ugye Hermon-hegy és környéke, és egyáltalán a katonai beavatkozásoknak a sorozata. Tehát én szinte kizártnak tartom, hogy az Ábrahám egyezményekhez csatlakozzon, de vannak titkos egyeztetések, amelyek mondjuk egyfajta regionális biztonsági mechanizmus kialakításáról szólnak, ezt el tudom képzelni. És hát nyilván a nagy kérdés, hogy amit Trump nagyon szeretett volna, a Szaúd-Arábiának a bevonása, ezt elképzelhetetlennek tartom, úgyhogy a gázai kérdésben nincs előrelépés. Ráadásul az egész iráni háború, a mostani folyamatok, azok nagyon az ellentétes irányba hatnak. Szaúd-Arábia most ugye Egyiptommal, Pakisztánnal és Törökországgal egy kvázi ilyen 4 oldalú biztonsági együttműködésbe kezdett, amely ellensúlyozni hivatott ezt az izraeli emírségek tengelyt vagy együttműködést. Szövetségnek ezeket nem nevezném, mert lehet, hogy ez mulandó, de most egyelőre úgy tűnik, hogy van egy szoros kooperáció, ami mögött ugye ott van a szaudi-pakisztáni védelmi megállapodás, amit tavaly szeptemberben kötöttek, de az, hogy gyakorlatilag a gázai kérdés rendezése nélkül Szaúd-Arábia csatlakozzon, ez gyakorlatilag teljes mértékben kizárt, tehát ezt igazából nem lehet megtenni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az az elképzelés, hogy az Ábrahám megállapodásokra épüljön a regionális rend, ugye ez volt Trump és Izrael víziója, és ez majd békét teremt a térségben, ez úgy tűnik, hogy nem igazán helyes megállapítás, hiszen nagyon sokan úgy látják az öböl térségében, hogy a fő biztonsági fenyegetést azt nem Irán, hanem Izrael jelenti. Elsősorban azért, mert hogy politikai problémákat katonai erővel kíván megoldani. Ugye ez történt 25. szeptemberében, amikor Katárban ugye beavatkozott Izrael, az egy mindenképpen precedens fordulópont
a térség történetében, és hát végül is az iráni háborúkat is, akár a tavaly júniusit, vagy a mostanit, azt Izrael kezdeményezte, és igazából ennek az árát fizetik meg a környező államok. A fenyegetettség érzete, ugye, amire Izrael sok esetben hivatkozik az iráni nukleáris atomprogram kapcsán, az egyébként az arab államoknál, ha jól érzem, ugyanígy meg lehet Izraellel szemben, akinek hivatalosan ugyan nincs atomfegyvere, de körülbelül nyílt titokként van jelen az a megállapítás, hogy rendelkezik nukleáris atomtöltetekkel. Hát ez így van, és ugye egyfajta kettős mércét emlegetnek ezek az államok, hogy Iránt vagy korábban Irakot ugye számon kértük, sőt, Szaúd-Arábia maga is szeretne civil célú nukleáris programot, és várja, hogy az Egyesült Államok ezt elismerje, miközben ugye Izraelnek pedig szabadon lehetett ilyen fegyverekre szert tenni. Tehát ez mindenképpen probléma, és hát mindenképpen valamilyen formában ezzel az Egyesült Államoknak szembesülni kell. Ugye itt az emírségek dél-koreai segítséggel indított el ezt a civil célú nukleáris programot, garanciákat kellett letenni azzal kapcsolatban, hogy hazai urándúsításra nem kerül sor. Törökország pedig ugye az Akkujüt, azt Oroszország segítségével építette meg, és hát a szaudiak pedig nagyon szeretnének előre menni ebben a témában. Kínai segítség van, mondjuk a uránérccel is rendelkezik Szaúd-Arábia, bányákban kínaiak végzik a tevékenységet, tehát igazából nagyon könnyen szintet tudnának lépni. Ezért sem mindegy egyébként, hogy ezt az iráni nukleáris programot hogyan rendezik. Az, hogy egy nemzetközi konzorcium létrejöjjön, amelyben a regionális államok is részt vesznek, és azt szállítana uránt mondjuk a civil célú programhoz, ez igazából pozitív lenne mondjuk Szaúd-Arábia szempontjából is. De valóban ez most egy nagy kérdés lesz az elkövetkezendő időszakban. Ugye az irániak ráadásul most tegnap óta azzal fenyegetőznek, hogyha újra beszkalációra sor kerül, akkor nem, hogy felszámolnák az urándúsítást, hanem megkísérlik 90%-ra dúsítani a már 60%-on lévő készletet. Most lehet, hogy ez csak egy fenyegetés, de igazából a tudással rendelkeznek, és egyel közelebb léphetnek a fegyverminőségű nukleáris programhoz. Hozzátenném egyébként, hogy Iránnak most nagyobb alkupozíciót nyújt a Hormuzi-szorosnak a hajózásnak a megzavarása, mint maga a nukleáris program. Tehát én úgy látom, hogy azért nem ez van most a konfliktusoknak az erőterében, hanem az irániak jól ráéreztek arra, hogy hogyan lehet fogást találni a nyugati világon, nem csak az Egyesült Államokon és Izraelen, hanem általában a nyugati világon, és ez a Hormuzi-szoros problémája. Ugye elemzők szokták mondani, nem tudom mennyire ért egyet ezzel az állítással, hogy ugye Iránnak a stratégiai vesztesége nagyjából nem, tehát hogy nincs olyan jellegű veszteség, ami Iránnak túl nagy lenne abból a szempontból, hogy ő neki az lehet a célja, hogy az USA-nak minél jobban fájjon tulajdonképpen ez a fenntartott, és minél hosszabban tartsa fent ezt a fajta háborús konfliktust, mivel a gazdasági károkat azt a világon kívül egyébként maga az USA is megérzi, és a nemzetközi nyomás is egyre nagyobb lehet ezáltal. Iránnak viszont az ellentétes feladása mondjuk az meg számukra nem opció ilyen szempontból. Abszolút egyetértek ezzel, azzal a kiegészítéssel, hogy azért ne becsüljük le azokat a károkat, amelyeket Irán elszenvedett. Nyilván az irániak hajlamosak úgy beállítani, hogy itt igazából nincs semmi probléma, azért van. Tehát Irán egy súlyos gazdasági és politikai válság közepette lépett be ebbe a háborúba, amelyet ez a mostani háború csak felerősített. Ugye, ugyanakkor azok a várakozások, amelyekre Trump számított, hogy az iráni kikötők blokkádjával gyakorlatilag beborítják az iráni gazdaságot, ezt többször elmondta most az elmúlt napokban is, hogy közel áll az összeomlás, hát ez abszolút nem így van. És nem csak azért, mert reziliens Irán, hogy hozzászokott már a szankciókhoz, hanem ezen túlmenően azt lehet mondani, hogy szét van szórva az országban az olajtermelés is, 74 olajkút van,
Ezek általában kisebb mennyiségben, egy-egy esetben ilyen 15-30 vagy 150-300 ezer barrel termelnek mondjuk naponta, de vannak kisebbek is. És nyilván, hogyha néhányat bezárnak, akkor ez nem okoz majd olyan komoly problémát. Ugye az volt az amerikai várakozás, hogy ezeket be kell zárni, ugye ezekben feltör a víz, és onnantól kezdve nem lehet újraindítani az olajtermelést automatikusan. Nincs erre iráni technológia, sem ez időt vesz igénybe, és így garantált, hogy mivel Irán elesik az olajbevételektől, ami kb. Napi 139 millió dollár egyébként, akkor ez összeomláshoz vezet. Ez így is van, meg nincs is így. Tehát, hogy megérzi Irán ennek a hatását, ugyanakkor azt se felejtsük el, hogy a fogyasztás is csökkent otthon, és azért keresztül jutottak hajók. Ugye a központi parancsnokság, a CENTCOM szerint 65 iráni hajót fordítottak vissza az elmúlt 28 napban. Ez valószínűleg így is van, de ugye azért van itt egy szárazföldi összeköttetés Kínával, azt is fontos látni, hogy erre nem lehet áthelyezni a tengeri kereskedelmet, csak egy nagyon kis részben, de ugye itt van egy vasútvonal, amelyet tavaly adtak át, ez lényegében működik, itt mondjuk a főként nem olaj alapú kereskedelmet lehet tovább folytatni. Tehát azt gondolom, hogy vegyes a kép, és valóban Irán az időhúzásra játszik, ahogy egyébként Kína is, tehát minél hosszabban lekötni az Egyesült Államokat a térségben. Irán ezzel egyfajta elrettentést szeretne felépíteni. Ugye azt gondolták, hogy a nukleáris program elég elrettentő erő ahhoz, hogy ne támadjanak az amerikaiak és izraeliek. Hát ez nem volt elég elrettentő erő. A hormuzi szorosnál tapasztalt válság és az iráni követelések iráni szempontból úgy látják, hogy egy elrettentő erő lehet. Ráadásul ugye a háborúból egyfajta legitimációt is próbál szerezni a rezsim, amely továbbra is válságban van, átalakulásban van, és hát nagyon ügyesen fölépítették ezt a mozaikszerű döntési stratégiát, pontosan tudják azt, hogy a főbb vezetőket likvidálják sorban, ezért igazából nem lehet pontosan tudni, hogy ki milyen szinten hol hozza meg a döntést. Ezt decentralizálták teljes egészében, és ez egyfajta rugalmas működést tesz lehetővé, és hát hiába van az Egyesült Államok egy óriási katonai fölényben a Perzsőböl térségében, nem tudja elérni, hogy a hormuzi szorost megnyissák, és hiába most már 40 ország állt össze egy koalícióba, hogy segítsék a hajók áthaladását, ez egész egyszerűen nem működik. Tehát láttuk az elmúlt napokban, hogy az emírségeket támadásért, hogy egy dél-koreai tankerhajót, ugyanígy az iráni hajókat is az amerikaiak ugye többször megtámadták, de ez azt mutatja, hogy Irán nélkül itt nem igazán könnyű keresztül haladni, és azért a gazdaság, az üzleti élet a bizalomra épül, tehát bizalom nélkül gazdaságot nem lehet újra indítani. Tehát én szkeptikus vagyok azzal kapcsolatban, ha holnap megnyitnák a hormuzi szorost, itt akkor se állna helyre a hajóforgalom egyik pillanatra a másikra. Ugye mintegy 1500 hajó van most már ott a hormuzi szoros környékén, amelyeknek valamit kezdeni kéne, most már matrózok többen meghaltak, tehát itt az embertelen körülmények közepette vannak emberek, és nem nagyon látszik ebből a kiút. Ugye egyébként az iráni olajkészlet egy része az tankerhajókon az óceánon jönnek-mennek, tehát erre is tudatosan készültek, hogy ugye a háború első néhány hetében nem volt amerikai korlátozás az iráni olajkereskedelemre. Ez ugye április 13-a óta van, tehát ma 28 napja van ez a blokkád, úgyhogy azért ne felejtsük el, hogy itt Irán jelentős bevételekhez jutott, és hát Kínába is eljutottak a megszokott olajszállítmányok, így a kínaiak mondjuk egyelőre a növekvő olajárakon kívül nem sok mindent érzékelnek ebből a konfliktusból. Visszatérve kicsit a rendezés lehetőségére és a regionális megoldások kereséséhez. Említette, hogy Szaúd-Arábia addig, amíg a gázai övezet kérdésében nem történik előrelépés, nem várható, hogy lesz az Ábrahám megállapodásoknak kiszélesítése. A kérdésem az lenne, hogy a palesztin kérdés most ennek az iráni-izraeli amerikai konfliktusnak a tükrében
háttérbe szorult, ez elmondható, vagy ugyanaz a figyelem övezi, mint Hát korábban? háttérbe szorult egyértelműen. És saját tapasztalatomból is el tudom mondani, hogy ugye az ember jár rendszeresen médiába. Utoljára a palesztin kérdésről szerintem talán ilyen január magasságában kérdeztek, vagy február talán, amikor is ugye ez a béketanács úgy elindult, és úgy nagyjából a tervekről lehetett beszélni. Tehát a háború folyik, pontosabban ugye október óta hivatalosan tűzszünet van, de ez egy olyan tűzszünet, mint az iráni esetben, ez a sem háború, sem béke, ami lényegében azt lehet mondani, hogy az a 20 pontos béketerv, azért az elég nagy mértékben véleményem szerint megfeneklett, és nem sikerül előrelépni. Izrael ugye továbbra is ellenőrzés alatt tartja a gázövezetnek az 58%-át most már, ez fokozatosan terjed ki egyébként a tűzszünethez képest. Ugye itt nem lett demarkálva pontosan a határ, egy úgynevezett sárga vonalról beszélünk, ami minden nap 100 méterekkel beljebb megy. Ugye valóban fölállt egy 15 fős palesztin technokrata kormány a gázövezetben, nem nagyon hallunk a tevékenységükről, és hát emellett a humanitárius helyzet az változatlanul katasztrofális az övezetben, tehát ezt sem sikerült igazából orvosolni. Tovább folytatódnak a hadműveletek, ugye Izrael azt mondja, hogy akkor vonul ki, hogyha a Hamaszt lefegyverzik, a Hamasz azt mondja, hogy akkor teszi le a fegyvert, ha a palesztin állam egy reális megoldás. Közben voltak egyébként helyhatósági választások a palesztin területeken, amit hát nagy részt igazából Gázában nagyrészt elszabotálták, elbolykotálták, igazából jelentősége sincs egy háborús körülmények közepette semmilyen választásokat tartani. És hát ugye a nemzetközi stabilizációs erők, amelyeknek ugye az lenne a feladata, hogy ott egy demilitarizált övezetet hozzanak létre, és úgymond hát gázai rendezésbe szerepük legyen, ez se haladt előre, ugye Indonézia tette a legnagyobb felajánlást, emlékeim szerint 8000 fővel, és akkor mellette ugye vannak más államok, de igazából ez sem haladt előre. Hát a béketanács, amely ugye hivatott lenne 27 végéig ezt a gázai kérdést rendezni, nem is nagyon hallani arról, hogy mit tesz, mit nem tesz. Ha figyelmesen olvassuk a híreket, azért pár napja volt egy olyan hír, hogy a béketanács tárgyalt az emírségekkel, és az emírségek 100 millió dollárt felajánlott a gázai rendőröknek a kiképzésére. Hát itt látható, hogy az arab világ is megosztott ebben a kérdésben, ugye nem véletlen megint az emírségek játszik szerepet ebben, de hogy egyébként 23. október 7-e óta az emírségek több mindent épített fel a gázai övezetben, tiszta ivóvíz biztosítása, kórház. De nyilván a többi arab ország ezt kritikusan látja az emírségek szerepét, és azt mondják, hogy egész egyszerűen még Izrael nem vonul ki, addig nem érdemes ezzel a kérdéssel foglalkozni. Tehát azt akarom mondani, hogy az Egyesült Államok egyszerre szeretné rendezni az összes konfliktust. Nyilván Trump fejében összefonódik Irán és a gázai kérdés, hiszen elfogadja azt az izraeli retorikát, hogy valójában a Hamaszt egy az egyben az irániak támogatták, és hogy Irán hatására következett be az október 7-i konfliktus. Én azt mondanám erre, hogy ezek a alapvetően félállami szereplők, mert a Hamas is ilyen, a Hezbollah is ilyen, azért önállóan hozzák nagyrészt a döntéseket, még akkor is a jelentős pénzügyi, esetleg fegyveres támogatást kapnak Iránból. Tehát ilyen értelemben valóban lehet azt mondani, hogy a Board of Peace működéséhez az iráni kérdésnek vagy veszélynek a kiiktatása volt szükséges, de hát az sem sikerült, és Gázában meg én nem nagyon látom az előrelépésnek a lehetőségét. Ráadásul, hogy Izraelben most elfogadtak egy olyan törvényt, amelynek keretében azokat a palesztinokat halálbüntetéssel lehet sújtani, akik bármilyen formában az október 7-i terrortámadásban részt vettek, és ugye emberi jogi szervezetek mondják, hogy hát ez egy elég veszélyes precedens, és hogy vajon mi biztosítja azt, hogy ott egy rendes, normális eljárás alá vetik őket. Tehát ez egy elég új helyzet véleményem szerint,
és nem úgy tűnik, hogy ez meg fog oldódni az elkövetkezendő hetekben, hónapokban. Decemberben, ha jól tudom, Izraelben választásokat tartanak. Októberig kell Bocsánat. tartani. Októberig kell megtartani, elnézést. Milyen kihatással lehetnek ezek, hogyha esetleg nem a Netanyahu féle kormány marad? Hát igen, ez egy nagyon jó kérdés, ami látható, hogy vannak bizonyos kérdések, amelyekben az izraeli társadalomban van egyfajta konszenzus. Például ilyen az iráni háborúnak a tovább folytatása. Tehát míg a Pew közvéleménykutatása szerint az amerikaiak 61%-a nem támogatja az iráni háborút, addig Izraelben pont a fordítottja, mint egy kétharmad támogatná a háborúnak a tovább folytatását. Azt lehet mondani, hogy a palesztin kérdésben is van egyfajta közös gondolkodás Izraelben, nevezetesen, hogy a két államos megoldás idejét múlt, ez nem szolgálja Izrael biztonságát. Ugyanakkor azért azt is látjuk, hogy az elmúlt hétvégén is egy komolyabb békepárti tüntetés volt Izraelben. Ez Gáza, libanoni kérdés is ugye elég súlyos, hiszen ne felejtsük el, mint egy 400 000 tartalékos hívtak be Izraelben. Ez azt jelenti, hogy majdnem minden család lassan érintett lesz a libanoni háborúban is. Ez elég kézzelfogható, ugyan nem elvesztik a munkájukat, hanem ehelyett ugye hát folytatják a hadműveleteket. Libanon egy veszélyes terep. Nyilván az országon belül, ha valaki Észak-Izraelben lakik, akkor abban érdekelt, hogy a Hezbollahot felszámolni, hogy ne jelentsen veszélyt, ne jöjjenek a rakéták. Én azt gondolom, hogy nyilván változna az izraeli külpolitika, és Izraelnek a nemzetközi megítélése is változna, hiszen most azért ne felejtsük el, hogy Netanyahu mégis egy olyan vezető, akivel szemben van egy nemzetközi büntetőbírósági határozat, elfogató parancs. Én azt gondolom, hogy ha egy új kormány lenne, akkor azt el tudom képzelni, hogy másként állna ezekhez a kérdésekhez. Most ez nem azt jelenti, hogy feladná az új kormány rögtön a gázai kérdést. Hát ez ugye nagy vita volt, hogy kivonuljunk, vagy ne vonuljunk ki Gázából. De ugye arról a területről, ahol végül október 7-én megtámadták Izraelt. Ha gyakorlatilag kivonulnának, akkor nagyon sokan mondják Izraelben, hogy ezzel a zsidó állam feladná azokat az előnyöket, amelyeket elért 23. október 7-e után. Itt viszont nyilván van egy humanitárius helyzet, amivel szembe kell nézni, és én azt gondolom, hogy az izraeli társadalom, vagy a politikai vezetés különösen egyszerűen nem néz azzal szembe, hogy ugye több mint 70 000 áldozatról beszélünk, és ugye ENSZ jelentések látnak sorra napvilágot, hogy több tízzer olyan ember van, akik maradandó sérüléseket szenvedtek a gázai háborúban, és sorolhatnánk ugye a problémákat, úgyhogy hát én azzal kapcsolatban szkeptikus vagyok, tehát az iráni háború le is zárul, vagy nem lesz újabb eszkaláció, akkor is én szerintem a gázai és a libanoni front az lényegében maradni fog. Libanonban meg gyakorlatilag nagyon hasonló a forgatókönyv, mint Gázában. Ugye a Litáni folyótól délre egyfajta pufferzónának a kialakítása zajlik. Magyarul, ahogy a 80-as években Izrael tette, itt megszállna egy jelentős területet, azzal a céllal, hogy innen a Hezbollah ne támadhassa Észak-Izraelt. Valóban ezek a támadások zajlottak az elmúlt hetekben, hónapokban. A kérdés az, hogy vajon Izrael számára nem lenne jobb megoldás megállapodni a libanoni kormánnyal és egy békeszerződést aláírni, és valahogy együttesen fellépni a Hezbollahhal szemben. A kettő egyszerre nem fog menni, ez világosan látszik, viszont én azt gondolom, hogy soha nem volt ilyen közel a két ország ahhoz, hogy béke megállapodást kössön, mint most. A béketanácsot említette. Ugye ez egy alapvetően USA által dominált intézmény, helyettesítő intézményként került kidolgozásra. Az USA jelenlegi involválódását szemlélve a konfliktusban és a térség életében Izrael mellett elkötelezve magát, a reputációja mennyire befolyásolódhat ezáltal ennek a béketanácsnak? Tehát lehet-e ő még legitim szereplő abban a 20 pontos békefolyamat végvitelében, amit elterveztek Gázában?
Ugye nyilván itt külön kell venni a gázai kérdés, hiszen a béketanácsot erre hozták létre, és ezt valóban az ENSZ biztonsági tanácsa jóvá hagyta. Viszont ha elővesszük a béketanácsnak az alapítókiratát és mandátumát, akkor abban egy mondat nem szerepel a gázai kérdésről. Ellenben arról igen, hogy a globális politikai kérdéseket meg kell oldani. A másik, ami ugye feltűnő ebben a dokumentumban, hogy ez személyközpontú, tehát itt alapvetően Donald Trump köré épül ez az egész intézmény, ami szintén nem emeli ennek igazából a jelentőségét, presztízsét, hiszen még hogyha az ENSZ helyett vagy mellett szeretnének párhuzamosan valamilyen testületet létrehozni, azért akkor sem egy személyre kellene, hogy épüljön, aki gyakorlatilag vétójoggal rendelkezik a tagsággal kapcsolatban. Én azt gondolom, hogy maga ez az egész béketanács nem tűnik egy nagyon hiteles intézménynek. Érdemben ez nem fogja a térségnek a konfliktusait megoldani, és azért most már eltelt pár hónap, ugye október óta hivatalosan tűzszünet van, és ugye a második szakasz életbelépésének volt az előfeltétele, hogy a Board of Peace megalakuljon, ez megtörtént formálisan, de tartalmilag véleményem szerint érdemben nem fogja alakítani a közel-keleti eseményeket, és hát ugye a palesztinoknak meg azt fáj a legjobban, hogy a palesztin kérdésről mindenki beszél, csak ők nem, tehát, hogy ugye egyre több cikk van arról, hogy maguk a palesztinok alakítsák a jövőjüket, hát erre van a legkevesebb esély egyelőre, mert hogy hát világosan látszik, hogy külső szereplők próbálják ezt alakítani, de igazából azért a figyelem most elfogyott Gáza irányába, mert az iráni kérdés vált prioritássá. Akkor elmondható, hogy az intézményi reformok helyett a közel-keleti konfliktusokban inkább, ahogy már az adás elején is említette, a regionális szereplők szerepe az, vagy az ő szerepvállalásuk az, ami valódi jelentőséggel bírhat az elkövetkező években? Hát ugye azt mondják kritikaként pont a regionális szereplőkkel szemben, hogy jó lenne, hogyha regionális szereplők megoldanák a regionális konfliktusokat, és mondjuk nem kellene béketanács, Trump vagy bármilyen külső szereplő. Na most ez kudarc, tehát hogy a regionális államok nem orvosolják a regionális konfliktusokat, gondolok itt magára a gázai konfliktusra például, tehát azért ez valahol a régiónak a hibája, hogy úgy gondolták az Ábrahám megállapodásokat aláírni, hogy abban a palesztin kérdésről igazából egyetlen mondatot sem szóltak. Ezt az október 7-i terrortámadás bebizonyította, hogy ez egy téves megközelítés volt, és valamilyen formában ezt a kérdést orvosolni kellene. Így nyilvánvalóan a regionális államok mellett a külső szereplőknek lesz és marad erőteljes befolyása, ami világosan látszik, hogy az Egyesült Államok továbbra is a térségnek a meghatározó hatalma. Ugye egy paradox, hogy Obama elnök óta egy posztamerikai közel-keletről beszél a szakma, mondván, hogy az Egyesült Államok számára a közel-kelet már nem annyira prioritás, Izraelt egzisztenciális veszély nem fenyegeti, és az Ábrahám egyezményekre építve lehet egy regionális rendet építeni. Na most ez a posztamerikai közel-kelet ma mégis azt hozta, hogy több mint 50 000 amerikai katona állomásozik a térségben, és háborút vív az Egyesült Államok. Én azt gondolom, hogy az Egyesült Államok marad, viszont az Egyesült Államoknak a térségbeli szerepét azt felül fogják vizsgálni ezek az országok. Tehát ugye az volt az elképzelés, hogy ezek az amerikai bázisok majd elrettentik a harmadik államokat, mint Irán, egy külső beavatkozástól. Most pont az ellenkezőjét látjuk, hogy belesodorták végső soron az amerikai támaszpontok ezeket az államokat egy olyan háborús konfliktusba, amelybe alapvetően nem szeretnének részt venni. Sőt, mi több, hát ezek az amerikai támaszpontok használhatatlanná váltak. Lényegében Irán ugye mindenféle kínai műhold felvételek segítségével pont a szívén találta el ezeket a támaszpontokat, ugye radarokat, kommunikációs eszközöket, amelynek hatására ezek a támaszpontok üresek, és az amerikai katonák ugye 5 csillagos hotelekben töltik a napokat, amelyeket Irán ugye legitim célpontnak tekint jelen pillanatban. Ez egy elég nagy ellentmondás, tehát hogy erre valamilyen választ kell adni,
De eközben ugye az Egyesült Államok látja el a térséget fegyverekkel, habár ez csökken, ugye a stockholmi SZIPRI adatai szerint az elmúlt 5 évben 54%-a érkezett a fegyvereknek az USA-ból, és egyébként közel 30 az uniós államokból, megjegyzem, tehát hogy ezt ne becsüljük le, és nyilván a maradék Kína, Dél-Korea szerepe is növekedik. Azért az Egyesült Államokat helyét, mint security provider Kína nem fogja átvenni a térségben. Kína ott van nyilván, mint békeközvetítő, de azért azt látjuk, hogy igazából inkább végignézi azt, hogy az Egyesült Államok lekösse magát ebben a hormuzi szoros problémában, bár ugye előállt egy 5 pontos béketervvel Pakisztánnal közösen Irán kapcsán. A külügyminisztert fogadta, most is ugye hallani, hogy nyomás gyakorolt az iráni vezetésre, hogy üljenek le tárgyalni, ugye azt, hogy Iszlamabadban az iráni vezetés le se akart ülni tárgyalni, ez kínai nyomással következett be. Tehát Kína nem akarja az Egyesült Államok helyét átvenni a térségben, főleg nem mint biztonság szavatoló állam, úgyhogy ez innentől kezdve egy nehéz dolog. Ugye India ott van, mint régi új szereplő, inkább ugye új formában jelenik meg, és hát sajnos az Európai Unió meg nem nagyon rúg labdába, bár tegnap éppen ugye a szíriai kérdésben helyreállították a kétoldalú kapcsolatokat, és teljes kereskedelmi kapcsolatokat létesít az EU Szíriával, tehát nyilván valamilyen szerepe van az EU-nak, de azért se az iráni, se a gázai kérdésben nem lesz meghatározó szereplő. Tehát az a baj, nincs olyan külső szereplő jelenleg, amely ténylegesen képes lenne alakítani ezeket a konfliktusokat. A regionális szereplők meg szintén nem abba az irányba mutatnak. Ráadásul ellentétes együttműködések, biztonsági mechanizmusok körvonalazódnak, úgyhogy én szkeptikus vagyok ebből a szempontból, hogy itt bármilyen keretrendszerben rendezni lehetne ezeket a konfliktusokat. Éberen igyekezzük akkor figyelemmel kísérni, hogy mi történik az elkövetkezendő hónapokban. Nagyon szépen szeretném megköszönni dr. Csicsman Lászlónak, a budapesti Corvinus tanárának és a Magyar Külügyi Intézet vezető kutatójának, hogy eljött, és megtárgyaltuk ezeket a témákat. Köszönöm a kérdéseket.